Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Bolyai Diákszövetség filozófia podcastjének második adása, melynek címe Kérdések és válaszok az élet dolgairól. Meghívottunk újra dr. Borsos Szabolcs tanár úr, iskolánk filozófia tanára. Köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívást. Köszöntelek szeretettel. A beszélgetést már is egy talán hiánypótló kérdéssorozattal indítanám, amire az előző adásban különösképp nem tértünk ki. Márpedig azzal, hogy önt mikor kezdte el érdekelni a filozófia, mikor jött rá arra, hogy ezzel szeretne foglalkozni, hol tanult, és akár napjainkban hol érdemes filozófiát tanulni, milyen lehetőségek vannak. Középiskolás koromban már úgy beindult ez a gondolkodási folyamat, és hozzá kell tennem, hogy a filozófiai érdeklődés mellett engem különösen is érdekelt a vallásfilozófia, és hát nyilvánvaló, hogy az ezzel kapcsolatos összes lehetséges információ, amit be lehet gyűjteni, azt én megpróbáltam valahogy beszerezni. Nem volt könnyű dolgom, 80-as évek közepén járunk, és hát elsősorban római katolikus lelkészekkel kerültem mondjuk azt, hogy ilyen jó baráti kapcsolatban, és akkor így tudtam igazából beszerezni igazán jó könyveket. Tehát a filozófiához azt gondolnám, hogy a jó könyvek segítenek. Egy igazán markáns és egy igazán emblematikus magyar szerző, akit már is tudnék ajánlani, az Nyíri Tamás. Nyíri Tamás a Gondolkodás fejlődése című filozófia történeti könyve, az hihetetlen nagy hatással volt rám. De ezt megelőzően például Kecskés Pál a bölcselet története szintén, a bölcselet eredete. Ez is egy nagyon, nagyon jó szerző. Ők teológusok is voltak, és filozófusok egyben. Tehát nekem ez volt, ahogy tetszik, idézőjelesen mondva a szerencsém, hogy én a filozófiát így első pillanattól kezdve valamiképpen úgy tudtam magamba szívni, hogy a filozófia mellett a teológia alapfogalma is bekerültek a gondolkodásomnak a homlokterébe, mondhatnám így. Tehát mai napig is emlékszem, hogy egyetemi hallgató voltam Kolozsváron, Bábesbolyain, ahol érdekes módon az egyik kedves tanárunk megemlítette, mert az volt a feladat, hogy többször is ugye esszéket kellett írni, és a szövegelésünk alapján úgy kialakult mindenkiben egyfajta ilyen szöveghasználat, fogalomhasználat, stb. És különös módon megjegyezte, hogy hát az azért alapvetően érződik az én írásaimban, hogy hát azért teológiai műveltségem is van, mert én többek között én teológiát is tanultam. Tehát a Pázmány Péter Katolikus Egyetemnek a hittudományi karán kezdtem el a tanulmányaimat igazából nappali tagozaton, aztán az élet úgy alakult, hogy hazaköltöztem, és nyilván családalapítás céljából, meg ugye az első gyerekünk születésekor hazajöttünk, és ilyen értelemben akkor tehát átmentünk a levelező tagozatra, de hogy ne teljen az idő hiába, nyilvánvalóan én akkor így felvételivel bekerültem a Bábesbolyai a filozófia szakra, a nappali tagozatra, és hát tulajdonképpen mondhatom azt, hogy Budapesten is tanultam filozófiát, de hát én vallásfilozófiai háttérrel, ugyanakkor szintiszta filozófia szakot pedig a Bábesbolyai Tudományegyetemen végeztem el, és ahogy elvégeztem, utána sikerült beiratkoznom a doktoriskolába, és akkor így 4 év után akkor így sikerült doktori címet szereznem filozófiából. Különössége az egésznek az, hogy talán az elsők között voltam az, aki magyarul írhatott doktori disszertációt, és magyarul védhette meg. Ugye hát ez a 2000-es évek legeleje, 2001-ben sikerült végül is megvédenem. És csupán teológiai ismereteinek bővítése céljából döntött a teológiai egyetem mellett, vagy volt olyan időszak az életében, amikor úgy gondolta, hogy akár
lelkész vagy teológus is lehet önből? Jó a kérdés, mert így foglalkoztatott nyilvánvalóan ez a gondolat is, hogy lelkipásztori munkát végezni, tehát a lelki gondozás az mindig is közel állt hozzám. De alapvetően azt gondolnám, hogy az ismeretátadás, tehát a tanári munkának az alapvető hivatása az, ami igazából az én területem, és valójában hát nekem ezt kell tennem. Mindamellett, hogy a lelki gondozást is szóval hoztuk, egy posztgraduális képzést azért még elvégeztem, ami a mentálhigiénéről szól. Ezt tehát a Semmelweis Egyetemnek a tulajdonképpeni rendprogramja, és hát ez egy ilyen kihelyezett tagozatként indult itt Marosvásárhelyen 90-es évek vége fele, ami aztán 2000-es évek elején végig Budapesten zárult. Értem, és tehát mentálhigiénés szakemberként is elvileg működhetnék. Meg hát tulajdonképpen a pedagógiai munkám az nagyjából mondhatom azt is, hogy a mentálhigiénés szakemberként értelmeződik most már. És visszatérve az első kérdésem második felére, mit gondol ma valaki, aki filozófia egyetemre szeretne menni, filozófus szeretne lenni, filozófiával szeretne foglalkozni, milyen lehetőségei vannak egyetemválasztás terén, és akár egy egyetem elvégzése után mivel tudsz foglalkozni egy filozófiát végzett fiatal akárki? A filozófia az mindenképpen az emberi alapműveltségnek a fenntartása mellett olyan különleges információkhoz juttatja el az embert, amelyek mindenképpen az emberi gondolkodásnak a fejlett mi voltát, azt segíti elő, és tájékozódásunkat a világban azt mindenképpen megkönnyíti. Tehát aki filozófia szakot végez, az mondhatom azt is, hogy a probléma megoldó képessége is fokozódik, és a nagyobb összefüggéseket is jobban meglátja, és mindenképpen jó kérdéseket tud föltenni, jó időben és jó helyen. Tehát ha röviden mondhatnám, akkor ez együtt jár a filozófia műveltségével, tehát a művelésével. Nem egy könnyű dolog ez, mert hogy én azt tapasztaltam, hogy többször kell egy-egy dolgot becsetesen megtanulni. Tehát többször kell rögzíteni. És akkor akár így évek is eltelnek ezzel, hogy egy-egy tematika, egy-egy dolog, egy gondolatiság úgy rögzül az embernek a gondolatvilágában. A filozófiához hozzátartozik a logika, ami a helyes gondolkodásnak a struktúráit, a szabályrendszerét írja le. Ezt nem lehet nélkülözni, tehát filozófálni nem lehet logika nélkül. Úgyhogy az anyanyelvnek a létszükséglete az mindenképpen tehát felbecsülendő, és azt gondolnám, hogy csak anyanyelven érdemes elkezdeni a filozófiát tanulni, és ha tovább akarunk lépni valamilyen irányban, mondjuk szakosodni szeretnénk, akkor el tudom képzelni, hogy esetleg franciául, vagy angolul, vagy németül talán esetleg az ember még tovább tanulhat. De első körben én azt javasolnám, hogy aki filozófia szakra menne, az ugye hát, itt szűkebb hazánkban elérhető távolságban is van, ugye a Kolozsvár-Bábesbari Tudományegyetemen létező szak, vannak magyar helyek, úgyhogy érdemes kihasználni. Ön pontosabban kit ajánlana olvasásra egy olyan embernek, akár fiatalnak, aki meg szeretne ismerkedni a filozófiával? Van benne egy ilyen indítatás, hogy filozófiát olvasson. Kivel kell kezdeni? Pontosabban ez a kérdés.
Tulajdonképpen ez egy jó kérdés, de azt gondolnám, hogy bárkivel el lehet kezdeni. Tulajdonképpen akár egy irodalmi művel is elindulhat az ember, amelyben, ha úgy tetszik, felfedezzük a filozófiai jellegű kérdést. Mert tulajdonképpen tele van minden. Tehát ahol az esztétikai minőség megjelenik, ott alapvetően filozófiai gondolatiság is megvan. Tehát enélkül valójában, ha úgy tetszik, egy kicsit halványabb bármilyen esztétikai élmény, ha úgy tetszik. De ha megjelenik a filozófiai, mondjuk azt, hogy háttér gondolat, akkor az ember azt mondja, hogy akkor ezzel már érdemes talán egy kicsit mélyebben is foglalkoznunk. És akkor elindult egy ilyen egyéni kutatómunka, legalábbis ez nálam ez így történt, és akkor egy kicsit utána menni dolgoknak, és akkor különböző művek alapján megnézni, hogy akkor hát ez innen ered, az meg onnan ered, stb. Ha hirtelen, persze a 21. században nyilvánvalóan, hogy annyira megváltozott minden, tehát mondhatjuk még az olvasói szokásrendszerek is teljesen átalakultak. Mégis egy kicsit hazabeszélnék, és hát én a personalizmussal foglalkoztam, tipikusan a 20. századi filozófiai irányzat, az egzisztencializmushoz tartozik, és ezért kifejezetten ezeket a szerzőket tudnám annak egy kicsit struktúráltabban művelni, és azt szeretné látni, hogy akkor mondjuk milyen tipológiák vannak, ha úgy tetszik a filozófián belül, milyen nagy tematikák, akkor mondjuk Karl Jaspersnek a Bevezetés a filozófiába című magyarul is elérhető kisebb könyvecskét, füzetecskét ajánlanám, ami hát szerintem az egy olyan kiváló és olvasmányos könyvecske. Vagy ajánlhatnám, és azt ajánlom is nyilvánvalóan Kierkegaardot, vagy Kierkegaardnak együtt, de Kierkegaardnak is néha lehet hallani. Tehát Søren Albert Kierkegaard, egy dán teológus és filozófus, hát ő mondhatjuk azt is, hogy az egzisztencializmusnak az atya, tehát az ő műveit is nagy szeretettel ajánlom. Gyűjteményben tehát egy gyűjteményes kötetben meg is jelent vagy címmel, úgyhogy ezeket tudnám így hirtelen mondani. De persze a platoni dialógusokat is tudnám ajánlani. Tehát igen, ehhez akartam visszatérni. Szokratésnek tehát a védőbeszédét, és hát ez hihetetlenül nagy. Tulajdonképpen ugye hát ebből színházat csináltak már. Igen, hallottam már ilyen véleményt, hogy alapvetően szinte minden későbbi, mai 19-20. századi filozófia mindig visszanyúl az alapokhoz, és mindig visszanyúl Platónhoz. Éppen most rágondoltam, hogy akár azt is lehet mondani, hogy bele is lehet kezdeni, gondolom. Igen, hát Platón körül forog a világ, meg Platón körül forog a gondolkodásunk, tehát nyilvánvalóan a platoni barlang hasonlattól kezdve, tehát nagyon-nagyon sok olyan tematika van, tehát a megismerés filozófia, ami hát elkerülhetetlen. És utána nyilván Arisztotelész is a maga logikai rendszerével, meg a metafizikájával egyértelműen alapművek ezek. Igen, talán még így fiatalként, még az elején kezdőként, de akár később is érdemes Camus-t olvasni. Nekem ő volt személy szerint egy nagy élmény, akivel ismerkedtem, és mindig azt éreztem, hogy sokat ad, és úgy nagyon megtalált abban a bizonyos időszakban, amikor olvastam, és azóta is tud gondolkodtatni, szóval igen, ő is. Igen. Ugye a Filozófia podcastünk alapkoncepciója az, hogy a bolyais diákok feltesznek kérdéseket a tanár úrnak, és azokat kérdezzük meg öntől. Ezért rá is térnék egy olyan kérdésre, érkezett, hogy logikus-e Istenben hinni, és ön a teremtés történetben hisz, vagy az evolúcióban? Értem én a kérdést, azért egy kicsit úgy átfogalmaznám, mert én úgy ítélem meg, hogy nincs diszjunkció, tehát nincs vagylagosság, hogy vagy. Tehát az én mondjuk az, hogy világnézetemben az evolúció fogalma nincs ellentmondásos viszonyban a kreacionista felfogás, a teremtésben való mondjuk az, hogy elköteleződéssel.
És ennek mondjuk több oka is lenne, de nem nagyon van idő, hogy ezt most elmagyarázzuk, hogy is van ez, hogy én ezt most hogy gondolnám. De alapvetően az én felfogásom erről szól, hogy az én gondolatvilágomban nyugodtan elfér a fejlődésbe vetett hit is végső soron, és én ezt így meg tudom jól magyarázni, és egyfajta gondviselésszerűen működhet, és működik is, azt hiszem. Tehát még akkor is, hogyha mondjuk el tudom fogadni azt, hogy különböző istenképek vannak a világban, különböző világvallások alapján, ez így rendben van, de alapvetően mégis van egy eredő mindegyikben, és ezt valamiképpen hát el lehet fogadni, és ebben nagyon, de nagyon könnyen én azt gondolnám, hogy a fejlődésnek a különböző mozzanatai hát elférnek, és jól el vannak ott, nincs ellentmondás az én gondolatvilágomban a kettő között. Tehát nem tudnám én így azt választani egyiket vagy másikat. Az, hogy logikus-e Istenben hinni, a logika és a logikának a szabályrendszere, tehát ami a helyes gondolkodásnak a dolgait írja le, ezek egyértelműen fontosak azért, hogy az ember tényleg tájékozott legyen a világban, hogy az ember észrevegye, hogy nem csak egyedül él a világban, a Földön, a környezetében, a társadalomban, hanem azért közösségben élünk, vannak még közöttünk emberek, és itt hát ebben a közösségi létben nyilvánvaló, hogy különböző törvényszerűségeket vehetünk észre. Úgynevezett természettörvények is, hát mondjuk azt, hogy segítik az emberi létezést és a fenntartást. Na most ezek a természettörvények valamiképpen utalnak egy olyan transzcendens létre, ami hát kifejezetten az Istenbe vetett hit és bizalomon alapul. Tehát azt hinném, hogy a logikától és a logikai, mondjuk az, hogy attitűdtől el lehet jutni az Istenig és az Istenbe vetett hitig föltétlenül, de végül is logikus, mindenképpen logikusnak tartom, de azt is el tudom képzelni, és azt is el tudom fogadni föltétlenül, hogy az adott logikai rendszer nem jutatja el az adott gondolkodót, vagy az illető diákot arra a pontra, hogy akkor azt mondja, hogy hát igenis, akkor én elfogadom, hogy adott, mondjuk azt, hogy a végső pontban ott van valahol az Isten. Vagy a lelkünk mélyén, vagy az univerzumnak a tetején, vagy bárhol, nyilván el lehet. Tehát el tudom fogadni azt, hogy hát vannak szkeptikusok is közöttünk, és az nem baj. Az adott, a szkeptikus magatartás az, ami éppen az adott pillanatban megfogalmazódik az emberben, az nyilvánvalóan holnap már nem biztos, hogy szkeptikusság, hanem valami egyéb van mögötte, és alapvetően azt hinném, én tanárként úgy látom, ugye több ezer diákot tanítottam már, hogy a szkeptikusság az egy jogos magatartás, abban kell támogatnom a diákokat, hogy tovább keressék azt az igazságot, ami valamilyen szinten hát megszólalt a lelkükben. És a helyes gondolkodás, logikai rendszernek a tudatosítása ezt a utat segítheti, és segítenie is kell, és az igazságkeresés az összefügg ezzel a dologgal. És ameddig ez így összefügg, addig nincsen semmi probléma. Ön szerint mindenki hisz valamiben? Az egyfajta nem hit is valójában egy hit. Létezik nem hívő ember? Létezik, sokféle ember létezik. Én most hittem, ez nyilvánvaló, hogy fogalmam sincs, hogy most pontosan kikre gondolsz, hogy milyen embertípusokra gondolsz. Nyilvánvaló, hogy mindenki a maga igazságát, a lelkében megszóló igazságot keresi, és akkor ezt hát segíteni kell, valamilyen szinten rátaláljon. A logika, én azt gondolom, hogy segíti, és a káosz az viszont szerintem nem. Tehát a logika mindenképpen egyfajta kozmosz, egyfajta rendezettségre utal, rendezettség mögött azért el lehet jutni talán arra a pontra, hogy akkor feltételezünk egy rendezőt, de hogyha az ember nem jut el idáig, attól még boldogan élhet, azt hiszem. Lehet-e a depressziónak bármiféle pozitív hozadéka? Nagy valószínűséggel igen, de
depressziónak lehet, de nem biztos, hogy azt pontosan értjük is, hogy az adott depressziós állapotnak milyen is az a bizonyos mélysége. Mert azért nyilván ez egy tipikusan mondjuk az, hogy határkérdés, tehát a pszichológia és az orvostudománynak, a pszichiátriának a határán mozgunk, és azt világosan látnunk kell, hogy ez bizony lehet egy komoly betegség, ami már orvosi beavatkozást igényel, és ott az egy teljesen más helyzet. Tehát ez nyilvánvaló, hogy nem tudok ehhez így hozzászólni. Viszont depresszív jelleg, vagy depresszív lelki állapot, az mondjuk ez egy kicsit ilyen lightosabb helyzetben, az mondhatjuk azt, hogy az emberi társadalomnak legalább 50-60%-a életében egyszer legalább biztos, hogy átélt, és túl van rajta, és nagyon boldogan mondjuk azt, hogy éli tovább az életét. Na most, hogy akkor adott pillanatban vissza tud-e emlékezni arra, hogy milyen is volt, amikor egy ilyen depresszív lelki állapotba került, és annak utólag van-e valamilyen hozadéka, hát ezt mindenki maga dönti el a maga életében. Viszont, hogyha egy alkotásról beszélünk, egy alkotó munkafolyamatról beszélünk, akkor a depresszív lelki állapotnak lehet ilyen típusú hozadéka. Na most a diákok élete miről szól? Arról szól, hogy folyamatosan, tehát egyfajta munka létben vannak, mert a tanulás az valami ehhez hasonló kéne, hogy legyen. Most akinél ez van, bizony előfordulhat az, hogy megtapasztalják ezt már diákkorukban, ezt a bizonyos depresszív létállapotot. Mi okozhatja ezt a depresszív létállapotot? Hát azt is mondhatjuk, a túlhajszoltság is, fáradékonyság, vitaminhiány, stb. De ebből föltétlenül ki lehet és ki is kell jönni, és ha kijöttél, akkor föltétlenül azt is tudom javasolni, hogy keresni kell ezt a hozadékot, és valamilyen szinten meg is találni a magam életében, hogy akkor azzal tudjak valami jót kezdeni. Tehát föl tudjam használni, tudjak rá emlékezni jó szívvel, hogy igenis akkor ez milyen jó volt. Hát igen, persze lent voltam valahol nagyon mélyen, de mégis amikor kijöttem, és akkor ezzel tulajdonképpen mennyi minden jó történt, mert sok mindenre tudtam gondolni, stb. Tehát én nem rettegnék annyira ettől. De persze azért vannak ennek tünetei, vannak ennek szimptomái, tehát hogyha egy kicsit túlmegy a normalitás határain, akkor azt gondolnám, hogy igenis szükségszerű a családorvos beavatkozás, és akkor utána pedig a szakorvos. Igen, örülök, hogy belefoglalta a válaszába az alkotókat, az alkotó embereket, mivel úgy titkon pont erre a válaszra vártam, hogy ugye igen sokat halljuk, hogy nagy írók, költők, művészek kapcsán szokták említeni, hogy ez a bizonyos depresszív lelkiállapot, depresszió, az valójában termékeny tud lenni egy alkotási folyamatban, ezt feldolgozni, ebből kiindulni. Ez mindenképpen így van, de ez csak akkor igaz, hogyha utólag ténylegesen az adott művész, vagy az adott alkotó ezt csak ugyanúgy látja, hogy ez így történt, és erről akár tanúbizonyságot tud tenni nekünk. Akkor igen. Egyébként az egész fantazmagória, tehát csak egy elképzelés, hogy de igen, de jó lenne, de stb. Tehát ezt meg kell tapasztalni, benne kell lenni, és erről akár tanúbizonyságot tenni. És akkor tényleg, ha úgy tetszik, dokumentáltuk, hogy ez történt. Ez viszont nagyon nehéz dolog így, ezt úgy utólag főleg megfogalmazni. Létezhetnek-e objektív erkölcsi igazságok, vagy minden erkölcsi igazság kultúrafüggő és relatív? Nyilvánvaló, hogy az objektivitásnak a filozófiai kérdésénél tartunk, és ezzel szemben nyilvánvalóan ott van a szubjektivitást, az, ami kifejezetten embertől függ. Az objektivitás gondolom arra utaz, hogy valami olyasmi, amit az embertől függetlenül létezik, mint erkölcsi rendszer. Ez azért csapda, ez a kérdés, mert alapvetően az embertől független semmiféle rendszer nem igazán működhet. Maximum azt nem ismerjük.
Nem tudunk róla, és ha nem tudunk róla, akkor valójában akkor már az ember sem létezik már. Tehát mivel ugye egy közösség, a társadalmi rendszerben élünk, és ebben a társadalmi rendszerben már eleve működnek bizonyos, mondjuk azt, hogy elvek, bizonyos rendszerek, az igazságosság elvei például. Ezért a francia forradalom előtt, tehát mondjuk azt, hogy kicsit előtte már, de a felvilágosodás korában, mondjuk azt, hogy már Rousseau idejében megfogalmazódott a társadalmi szerződésnek a fogalma. Persze azért ennek már megvannak a hagyományok, tehát ez egy jóval régebbi gondolatiság, ami arról szól, hogy igenis emberek, közösségek, ezt feltételezzük, valamikor réges-régen eldöntötték, hogy a békére törekszenek, nem a háborúra, az együttélésre, az egymás támogatására, kölcsönös szolidaritásra, stb. És akkor ezek mondjuk azt, hogy egy ki nem mondott, íratlan szabályok keletkeztek. Tehát a társadalmi szerződés valami ilyesmi. Így próbáljuk elképzelni. Ezek átöröklődnek generációról generációra. Azt mondjuk, hogy igenis, az én nagyapám, az én dédnagyapám is tudta, hogy akkor ez a föld az övé, itt van a határa, nem megy tovább, mert hát akkor nyilvánvalóan az már közerkölcsbe ütközne, hogyha a szomszédtól mondjuk, hogy eltulajdonítan egy fél métert, vagy egyébként. Tehát ezt tudták, ez nem volt le, ez valójában egy ilyen ki nem mondott szabályrendszer. Föl lehet tenni a kérdést, hogy akkor itt mi a helyzet, hogy ezek a törvények objektívek? Vagy milyen? Hogy kell gondolni? Bizonyos értelemben igen, mert a generáció ugyanazok, de mégsem teljesen, mert hát az emberi létezés, a közösség is kell hozzá. Az a közösség, aki betartja, aki elfogadja és betartja. Tehát ezért gondolnám azt, hogy fönn kell tartani, és folyamatosan küzdeni kell azért, hogy legyenek olyan törvények, legyenek olyan szabályok, amelyekért érdemes közösségként küzdeni, amelyeket érdemes közösségként fenntartani, akár tovább tanítani, tovább örökíteni, vagy visszatanítani. Tehát azt gondolnám feladatnak, hogy alapvetően az iskolának is a jövőbeni feladata ez lenne, és ez is lesz. És ezt most nem kényszerítésképpen mondanám, de ezt a társadalomtudományokat oktató tanárként én ezt kb. Így látom, hogy az alapvető értékeket, a hagyományból származó értékeket valójában vissza kell tanítani már. És akkor a kérdés, a te kérdésed és ez a válaszom, hogy az objektivitás és maga a szubjektivitás az valahol találkozik, mert csak ugyan tovább öröklődik nemzedékről nemzedékre az az értékrendszer, amit tovább kell vinni, és ezt nem tudjuk megfogni, mert nincs ilyen egzisztenciája, ugye, empirikusan megfogható létezése, de mégis a köztudatban, a közösségi létezésnek a rendszerében ott van, és mindenki, az óvodástól kezdve az aggastyánig mindenki tudja, hogy ezt be kell tartani. És akkor a következő lépés van, miért kell betartani? Azért, mert ez többek között segít tájékozódni a világban. Miért? Mert identitás hordozó. De pontosan azáltal tudom azt, hogy én ki vagyok, hogy igenis tiszteletben tartom az őseimnek az elgondolását, az, hogy pontosan hol van a határ. És ezt betartom. Ennyi. Értem. A következő kérdés így szólna, hogy ha minden fizikai esemény, köztük az agyi folyamatok is, oksági láncok eredményei, akkor valójában hogyan lehetünk szabadok a döntéseinkből? Igen, hát itt össze vannak mosva a dolgok. Én értem az egészet, hogy itt végül is arra menne ki a játék, hogy alapvetően jó lenne tudni, hogy akkor mi is a szabadságnak a fogalma. Na most az, hogy az agyban pontosan milyen vegyi folyamatok, meg egyáltalán a biológiailag leírható, biokémiai szempontból értelmezhető jelenségek, meg folyamatok, meg törvényszerűségek játszottak le. Ez nyilvánvaló, hogy ezt én neked nem fogom tudni soha megmondani.
de alapvetően azt gondolnám, hogy az oksági viszonyrendszert azt, hogy nagyjából nyilvánvalóan értem, az ok-okozati összefüggéseket, hogy mi az a következmény. Alapvetően, hogy ez most a szabadságnak a filozófiájához valójában mi köze van, azt is értelmezhetjük, de legalább 3 dolog van ebben a kérdésben. 3 olyan dolog, ami végső soron, hát persze összefüggésbe hozható, de a szabadságnak a filozófiája az egy kicsit azért túlmutat ezen az egész rendszeren. Mert mindenképpen azt gondolhatjuk, hogy a szabadságban és az ok-okozatiságban ott mindenképpen az embernek az a belső és megmagyarázhatatlan vágya fogalmazódik meg, hogy ő valami többre képes. Az ő létezése valami többről kell, hogy szóljon, mint arról, ami van jelen pillanatban. És ha ez a bizonyos többlet gondolat megfogalmazódik benned vagy benne, akkor már érdemes elindulni azon az úton, amit azt mond, erről lehet mondani azt, hogy akkor igenis a szabadság filozófiája. A gondolkodásnak a szabadsága. Nem a szabadság gondolata, hanem a gondolkodásunknak a szabadsága. A szabadság gondolata az nyilvánvaló, hogy rendben van, az egy ilyen politikai kategória, menjünk és akkor forradalom, stb. És így van. De a gondolkodásunknak a szabadsága, az kifejezetten erről a momentum, erről a pillantról szól, hogy belátjuk-e azt, hogy mi valami többre vagyunk képesek itt a jelen környezetünkben, ahol élünk. Vegyünk nagyobb kontextusban, földön, kisebb az országban, megyében, iskolában. Többre vagyunk képesek? És akkor meg lehet, mi is ez a többlet, mi is lehet ez a bizonyos többlet. És ha ez megvan, akkor lehet dolgozni már ezen, és az mind, ez a bizonyos, megvan a cél, és az összes eszközrendszer, ami kiépíthető a cél elérése érdekében, az már szabadságfilozófiaként fogható fel. Tehát gondolkodni lehet szabadságon, akár úgy is, hogy az ember tényleg 4 fal közé van bezárva. Az előző adásban már érintettük a férfiak és a nők kapcsolatát, férfi-női, női-férfi viszonyt. Meg szeretném kérdezni öntől azt, hogy mit gondol a feminizmusról? Hogy őszinte legyek, nem sokat, annyira nem vagyok ebben a témában. Nyilvánvaló, hogy az a kevés információ, ami nyilván elérhető, az édes kevés ahhoz, hogy én most neked egy mélyebb választ ki tudjak itt csiholni magamból. Azt gondolnám, hogy így, ahogy én hallottam valójában, és ez lehet, hogy csak egy ilyen, mondjuk az, hogy megerősítése valamilyen ideológiának, hogy talán egy kicsit idejét múlta már az eredeti formájában ez az egész. Alapvetően azt gondolnám, hogy a politikai szintéren mindenképpen fenn kell tartani a férfiak és nők közötti egyenlőséget, tehát az, hogy a politikába föltétlenül beleszólhassanak ugye a hölgyek is, én ezt nagyon fontosnak találom, de nyilván a feminizmus az ma már azért sokkal, de sokkal többet jelent, tehát nem mernék ebbe úgy nagyon belemászni, mert én nem vagyok sem a téma szakértője, tehát nem vagyok szociológus, és nem mernék olyan dolgot mondani, hogy aztán valami totál nagy hülyeség lenne, tehát ez nem őszintén, itt most megbuktam, nem tudok válaszolni. Van-e földön túli élet? Hiszen a földön kívüliekben? Ez megint egy jó kis csapda kérdés, köszönöm. A témának a megközelítése, tehát abból kell kiindulnunk, azt hiszem, és itt mindenképpen a filozófusok egy kicsit adósai annak, hogy ezt azért nem kellőképpen nincs ez tálalva és elmagyarázva, a kontextusa legalábbis ennek az egész dolognak. Mert hogy ha komolyan vesszük a platoni, mondjuk azt, hogy barlang hasonlatot, akkor igazából mondhatunk bármit, azt is mondhatjuk, hogy akkor aki kijutott a barlangból, és nem tudom, mivel találkozott egy repülőmadárral, akkor az már lehet, hogy tulajdonképpen egy UFO volt, nem? Ahogy veszünk.
Na most, hogyha ezt így, ha így gondolkodnánk, akkor bizonyára, hogy mondjam, egy kicsit úgy furák lennénk. Ugyanakkor, ha így folyamat jellegében vesszük az emberi gondolkodásnak mondjuk azt, hogy fejlődés történetét, meg úgy egyáltalán a megismerés filozófiáját, akkor az végső soron miért lenne annyira botrányos, nem értem, miért lenne botrányos az, hogyha tényleg kiderülne, hogy itt még vannak intelligens létezők, de most már nem tudom hol, tehát nem tudom pontosan megnevezni, vagy nem vagyok kozmológus, hogy akkor elmondjam, hogy univerzum, vagy nem tudom, vagy a galaxis, tehát az a helyzet, hogy miért ne lehetne, nem tudom. Tehát nem csak az embernek a privilégiuma az, hogy intelligens létezőként gondolja el magát a világban, nagy valószínűséggel, hogy miért ne lehetnének. Én filozófusként azt gondolnám, hogy hajrá! A kérdés a kommunikáció, az, hogy hogyan lehet kommunikálni velük, és mit lehet mondani. Mit tudnánk magunkról mondani, olyat, amit ők is esetleg megértenének. Ezt nem tudom, ez az egyik nagy kérdés. És hát egyáltalán a másik igazi, mondjuk emberi dilemma, ha úgy tetszik, tipikus emberi félelem, hogy akkor vajon nem akarnak az életünkre törni. Ez egy általános tipikus félelemgerjesztés, ha úgy tetszik. Tehát az emberek, nem tudom, biztos, hogy ha megkérdeznék 10 emberből 9, azt mondaná, hogy nagyon félnek. Ha kiderül, hogy akkor mégis ők vannak, és nem tudom, mert figyelnek minket, látnak, stb. Szóval mondom, ez egy kicsit ilyen elburjázott gondolatkísérlet, de alapvetően el kell fogadnunk azt, hogy a gondolkodásunkban van egy olyan fejlődési pont, ahol tulajdonképpen, ha belátjuk azt, hogy talán képesek lehetnénk kommunikálni valamilyen úton, módon, ezt ilyen telepatikus kommunikációnak szokták nevezni ilyen szűkebb körökben, akkor talán nem is kizárt, hogy valamilyen szintű kapcsolatfelvétel is lehetséges. Számomra az én gondolatvilágokban ez is simán belefér. Ettől még nyugodtan tudok aludni. A lényegében lényegtelen mondást meg kérem magyarázza meg a tanár úr. Van ennek bármilyen komolysága, vagy ez inkább csak egy olyan szállóige, ami több humort tartalmaz, mint értelmet? Hát ez valahova mindenképpen száll, de nem biztos, hogy ige. Ez egyik, a másik pedig, hogy a logikán belül nyilvánvalóan van a meghatározás, a definíció, és a meghatározásnak van 5 szabály amúgy, ezt tulajdonképpen tavaly te is tanultad. És a második szabály az így szól, hogy lehetőleg a meghatározásnak nem szabad körben forognia. Magyarán, hogyha valamit kijelölünk meghatározandóként, akkor a meghatározó vagy meghatározás az nem használhatja ugyanazokat a terminusokat, ugyanazokat a fogalmakat. Tehát itt a lényegről, ha beszélünk, akkor nem nagyon mondhatjuk, hogy a lényeg, mert akkor tényleg csak lényeg lesz, és egy körforgás lesz, és akkor, ha úgy tetszik, akkor már meghatározás második szabálya ellen vétünk. Tehát ez egy ilyen zsákutca, ha úgy tetszik. Tehát nem tudok erre úgy reagálni, de szerinted mire utalhat ez a felvetés? Mert ha úgy mondasz valamit erről, akkor nekem arról még eszembe juthat pár dolog. Hát valójában én sem tudok többet hozzáfűzni ehhez, gondoltam, ön majd kisegít ebben, de akkor... De mondja, az első, mi jut eszedbe neked erről? Lényeg, még egyszer olvast fel. A lényegében lényegtelen. Lehet, hogy a leglényegesebb. Nem lényegtelen, hanem a lehető leglényegesebb. Ezt is mondhatnánk. Ez a lényegen belül eszencia, talán ezt is lehetne. Igen, az eszencia fogalma az mindenképpen szoros összefüggésben áll az egzisztencia fogalmával. Tehát a lét és a lényeg egy kifejezetten arisztotelészi fogalompáros, amit aztán átörökítettek a skolasztikában, a középkori filozófiában. Gyakorlatilag Aquinas Szent Tamásnál jelenik meg aztán a későbbiek során, és így mondjuk azt, hogy a keresztény filozófiába is bekerül. Tehát a
az eszencia az mindenképpen összefügg a létezéssel. Tehát a lényeg fogalma nem működhet, ha úgy tetszik, létezés nélkül. Tehát a lét és a lényeg ilyen szoros kapcsolatban állnak egymással. Ha valaminek van léte, jól megfogalmazott léte, akkor annak lehet lényegi pontja, lehet egy origópontja, amit lényegnek tekintünk, tehát lehet eszenciája, ha úgy tetszik. És akkor annak alapján már tovább lehet gondolni, akár a funkcióját, el lehet gondolni azt is, hogy akkor végső soron milyen célja van az adott eszenciának. És akkor hát, nagyon, de nagyon sok a gondolat, az ember gondolatvilágában nagyon, de nagyon sok irányba ez beépíthető. Akkor, hogyha értelmesen ez párban jelenik meg. Tehát a lét és a lényeg párosáról beszélünk. Még egy utolsó kérdést föltennék, ami így szól, hogy ha egy hajót fokozatosan kicserélünk darabról darabra, a végén ugyanaz a hajó marad-e, vagy már egy teljesen más hajóról beszélünk? Igen, most tulajdonképpen az is eszembe juthatna, és eszembe is jutott, hogy lehet-e kétszer ugyanabba a folyóba lépni, vagy sem. Valószínűleg nem. Szerintem nem. Miért nem? Hát mert a forrás tartalma változik. Én ezt mondanám. Az a víz már lefolyt, amiben egyszer beleléptünk. És ha másodszor belelépünk, akkor meg ugyan, a kontextus ugyanaz. A táj, a meder, sőt, még a halak is lehet még mindig ugyanazok. Hát jó, de lehet, hogy a víz az már nem, a tartalom az már más. Tehát van egyfajta folyamatos változás? Én azt mondanám, hogy igen. Jó, nyilvánvaló, hogy ez persze, hogy nem fogom erőltetni, de nagyon jó a gondolatkísérleted. Visszakanyarodva a te kérdésedhez, a hajóval kapcsolatosan, kettős a magyarázat erre is. Tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy ugyanaz, de azt is mondhatjuk, hogy folyamat fokozatosan átalakulóban van. Pont úgy, mint az emberi test is, ahogy mondanák, ugye, ha jól értettem, s ha jól tudom, akkor talán 7 évenként végül is teljes sejt átalakuláson megyünk keresztül, jól tudom, nem tudom, hogy mindegy, nem akarok megbukni most már biológiából, az már régen lejárt lemez lenne, de ezért nem akarok butaságot mondani, viszont az kétségtelen tény, hogy van egyfajta megújulás az emberi szervezetben is. Na most, hogyha ebből a célból, tehát ha megvan a célzat, hogy mi is tulajdonképpen miért kell nekünk az adott hajót átépíteni, átalakítani, vagy megújítani, akkor mondhatjuk azt, hogy valójában megújítva ugyanaz. Nem teljesen ugyanaz, megújítva ugyanaz. Megújuláson ment keresztül. És lehet mondani, hogy már nem ugyanaz végső soron. Hát azért nem ugyanaz, mert történt egyfajta megújulás. Igen. Rendben, hát köszönöm szépen a tanár úrnak a tartalmas beszélgetést, és köszönöm szépen a nézőknek is a figyelmet. Én Lázár Attila voltam, a Bolyai Diák Szövetség elnökségi tagja, és még egyszer meg szeretném köszönni ezt a beszélgetést is. Én köszönöm szépen, hogy itt lehettem.